Ismét a rákgyógyításért futottak a pécsiek. Több ezeren húztak edzőcipőt a belvárosban, hogy egy jó hangulatú futás keretében segítsék a betegeket. Az eseményt a PTS sportirodája szervezte. Én azt gondolom, hogy nagyon-nagyon sok családot érint sajnos ez a nagyon-nagyon durva betegség, és a sportiroda egyébként is sok karitatív rendezvényt is szervezett már az elmúlt időszakban. 2019-ben csinálhattuk meg az első futást, akkor majdnem 2000 fővel vettünk itt részt. Tavaly ugye sajnos elmaradt a vírushelyzet miatt, idén úgy nézem és úgy kalkulálom, hogy 2000 fölötti része lesz, úgyhogy már kicsit léptünk előre. A jótékony felajánlásokból befolyt összeget ebben az évben is az Euraquilo Alapítvány számára ajánlották fel beteg gyermekek támogatására. A korábbi adományból egy ultrahangkészüléket vásároltak, amivel a súlyos állapotú betegeknél az ultrahangvizsgálat a gyermekonkológiai osztályon helyben elvégezhető. A mostani futásból befolyt adományt részben ennek a meglevő ultrahangkészüléknek egy kiegészítő eszközére, egy újabb fej megvásárására fordítjuk. Ez az egyik célunk. A másik az, hogy a gyerekeknek a gyógyulása az 75-80%-os. Ezt úgy lehet növelni, hogy lehetőleg minél inkább célzottan, lehetőleg minél inkább egyénre szabottan próbáljuk a kezeléseket megszervezni, főleg azoknál a gyerekeknél, akiknek rosszabb a korjóslata. És ahhoz, hogy ez megtörténhessen, én nagyon-nagyon részletes molekuláris genetikai vizsgálat történt, amit a NEAC finanszíroz, de ennek az előkészítése, a DNS kinyerése a tumoros sejtekből azért az egy plusz költséget jelent, és ezt itt a patológiai intézetben támogatja az alapítvány. Nem utolsó sorban egy mikroszkópos csatlakozó kamera beszerzését is tervezik képek digitalizálására. A karitatív sporteseményen végül 2.868.200 forint gyűlt össze a felajánlásokból.